Sziasztok! Gábor vagyok, a Házipék. Tartsatok velem és süssünk közösen! Üdvözöllek benneteket ismét itt a csatornán. Ebben a videóban ismét egy újabb receptet hoztam nektek. A vizes zsemlének receptjét, ahogy házilag el tudjuk készíteni. A vizes zsemle egy nagyon finom péktermék, igazából nagyon elterjedt, remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a recept. Mindannyian tudjuk, hogy a zsemléknek nagyon laza légies a bélzetük, ezt általános esetben a pékségek úgy érik el, hogy adalékanyagokat adnak hozzá a zsemlének a receptjéhez, de mivel házi körülmények között erre nincsen lehetőségünk, ezért egy olyan természetes módot kell találjunk erre, amivel tudjuk fokozni a zsemlénknek a minőségét. Egy úgynevezett természetes segédanyagot fogunk készíteni hozzá, amit a legutóbbi gyökérkenyeres videómban is elkészítettem, a fönn megjelenő információsában azt is meg tudjátok tekinteni. Egy japán módszert fogunk alkalmazni, a tangszong eljárást, ami a lisztnek és a víznek az összefőzésén alapszik. Ez összefőzés alatt zselatinosodik a liszt, így a liszt sokkal több vizet fog tudni fölvenni, ezáltal magasabb péksüteményeket, péktermékeket lehet kapni, illetve lazább bélzetűeket, az eltarthatóságában pedig pár nappal fölhosszabbítja az eltarthatóságot, tehát egy tényleg természetes segédanyag, amivel növeljük a készítményünk, jelen esetben a zsemlénknek a minőséget. Tehát álljunk is neki, bemutatom, hogy hogyan készül ez a tangszong. Tehát szükség van hozzá vízre, amit én már el is kezdett melegíteni a főzőlapon. És a víz mellett szükség lesz még lisztre, ami jelen esetben finom liszt, mivel a zsemléhez finom lisztet fogunk felhasználni. Tehát most megvárom, hogy egy picit elkezdjen fölmelegedni a víz, és még a forrás előtti ponton bele fogom önteni a lisztet. Fontos, hogy amikor forrás előtti állapotba ér a víz, akkor visszavegyük a főzőlap, illetve a gáztűzhelyünknek a fokozatát, teljesítményét, mert nem feltétlenül forralni kell ezt az egyveleget majd, hanem csak összemelegíteni. Tehát a vízem forrás közeli állapotban van, vissza is vettem a főzőlapnak a teljesítményét, hozzáadagom a lisztet, gyors keverés mellett. Próbálni kell elérni, hogy ne csomós állagot kapjunk. Tehát gyors keverés mellett kell ezt az egyveleget melegíteni, addig, amíg egy teljesen egyöntetű, csomómentes állagot nem kapunk, körülbelül olyan 2-3 percig. Tehát, hogy megkaptunk egy ilyen szép, sűrű, egyöntetű zselés egyveleget, ahogy látjátok, megmutatom, hogy milyen az állaga, akkor félre lehet húzni a főzőlapról ezt a zenét, a tetejével, vagy esetleg egy alufóliával, fópakkal teljesen le kell zárni, hogy a levegőnek az útját elzárjuk, ne tudjon ennek az előtésztának lebőrösödni a felülete. Így hagyjuk szobahőmérsékletre hűlni, utána pedig kezdjük a dagasztást. Ezt a tangszong keveréket én egy órát hagytam hűlni, de természetesen nem időbe kell mérni a hűlését, az a lényeg csak, hogy szobahőmérsékletre hűljön. Nézzétek meg, a hűlés során még keményedett, tehát most egy ilyen már eléggé fogósabb állagot kaptunk. Ezt már hozzá is lehet adni a liszthez, lisztből finom lisztet használok. A lisztet most jelen esetben átcitáltam, a vizes zsemlénél nagyon fontos, jelentős, de a többi pékkészítménynél, illetve cukrássüteményeknél is fontos a lisztnek az átcitálása, hiszen ezzel légiesítjük a lisztet, ezáltal a tésztaérésünk és a keresztésünk sokkal pozitívabban fog végbe menni, gyorsabban, és jobban is meg fognak kelni a készítmények, amiket készítünk, illetve az átcitálással még a kártevőktől, illetve a szennyeződésektől is mentesíteni tudjuk a lisztet, hogyha esetleg valami még marad benne, bár ez eléggé ritka eset. Tehát az így átcitált finom liszthez hozzáadom ezt a keveréket, amit előzőleg elkészítettem. Majd hogyha ez megvan,
Akkor mehet a dagasztáshoz a só. Három összetevőt már egyesítettem. Ebbe a langyos vízbe megtalálható a cukornak a teljes mennyisége, illetve az élesztő. Ezt hagytam feloldódni, egy picit rásegítettem kanállal, elkevertem, hogy ne tapadjon az edénynek a falához is, és így hozzáadom a dagasztáshoz. Majd egy utolsó összetevőnk van, az nem más, mint a vaj. A megadott mennyiségben akár margarinit is használtok, hogyha a szimpatikusabb. Ezt csak akkor fogom hozzáadni, hogyha egy egyöntetű tésztaállagot kaptam, hogy ne omlosítsa el a tésztát. A vaj alapvetően a vizezsemlének nem szerepel az alapreceptjébe, de házi körülmények között ez is tudja fokozni a zsemlének a puhaságát. Tehát induljon is a dagasztás! Nos, hogyha a tészta összeszedte az utolsó lisztemcséket, akkor hozzá lehet adni a zsiradékot, és úgy készre dagasztani. Jó alaposan ki kell dagasztani a tésztát. A tészta elkészült. Nagyon szépen kidagasztotta a gép, természetesen kézzel is ki lehet dagasztani. Ahogy látjátok, egy picit lágyabb jellegű a tészta, de nem túl lágy, hanem még mindig jó alaktartó. Ezt a tésztát most át fogom tenni, egy olajjal vékonyan kikelt tálba, lehetőleg fedeles tálba, amit a fedelével teljesen le is zárunk, hogy a tésztát megóvjuk a kiszáradástól, a levegővel való érintkezéstől. Hogyha nincsen esetleg fedeles tálunk, akkor lehet a tálnak a tetejére egy fópakot húzni, azzal is el tudjuk zárni a levegő útját. Ezt a tésztát most érleig pihentetjük, a tésztaérés után pedig bemutatom a feldolgozás folyamatát. Eltelt a tésztaérés, ami kereken 45 perc volt. Nézzük meg, hogy hogyan is alakult a tészta. Nagyon csodálatosan megindult, hatalmasra kelt a tésztaérési idő során. Ezt a tésztát most kiburítom ide. És el fogom osztani 10 egyenlő részre. Tehát olyan 105 grammokra lesz feladva a darabja. A tésztát elosztottam 10 darabra, tehát 10 darab zsemlét fogunk kapni. A tésztának van egy nagyon pici tapadása, egy picit ragadós, hogyha gondoljátok, akkor vékonyan lehet lisztet alá szórni, vékonyan lisztezni, de túl sok lisztet ne használjatok, de igazából szerintem liszt nélkül is meg lehet csinálni. Nos, most jön a zsömléknek a formájának a kialakítása, tehát egy gömbölyítés, nagyon egyszerű lesz, mutatom az egyszerűbbik változatot, picit széthúzzátok a tésztát, elkezditek a széleit lefele csomagolni úgymond, és így ezáltal, ahogy húzzátok lefele a széleket, feszesítitek a felső felületet, ami gömbölyödik. Hogyha kaptatok egy egész feszes gömbölyi felületet, akkor utána a két kézéletek közé befogjátok ezt a slusszos záródó részt, azt még így egy picit összezárjátok, ezzel is feszesítitek a tetejét, összezárjátok alul a sluszt, így kaptok egy gyönyörű zsemleformát, amit el lehet helyezni sütőlemezre. 2 sütőlemezen fogom sütni, 5 darabot, ketté osztom, mivel 10 darab nem férne rá egy lemezre, mivel még hatalmasat fognak nőni a kelesztés és a sütés kezdeti szakaszában. Másik fajta gömbölyítési forma, ráhelyezem a kifeszített tenyeremre, a másik tenyeremnek a felső kézélével nyomom lefele, köré feszesítem az ujjaimat, körkörös mozgás végzek, így a tészta ellentétes irányba mozog a kezemnek, a teteje feszesedik, simul, az alján záródik össze a slussz, így kapunk szép zsemleformát, amit szintén el lehet lakni a sütőlemezre. Nem szabad túl slájfolni, mert hogyha az oldalai megszakadnak, azok nem fognak túl szép eredményt hozni. Ezt a slájfolást akár lehet kettesével is az asztalon csinálni, hogyha valakinek van egy kis gyakorlata benne. Így is nagyon szép zsemléket kapunk. Tehát így elkészítem mind a 10 darab zsemlét. Elkészült a 10 darab zsemle, nincs más hátra, mint hogy megkeresztjük ezt a zsemlét. A keresztés előtt viszont egy picit előkészítjük a keresztésre,
Először is letakarjuk egy konyharuhával őket, ezzel védve egy picit a felületeket a kiszáradástól. Majd egy kis plusz védelmet adunk neki, amit én is nemrég fedeztem fel. Sima műanyag zacskóval vagy fóliával, egy ilyen nagyobb zacskóval letakarjuk még így a sütőlemezt, és ez teljesen elzárja a levegő útját, így jobban tudjuk védeni a felületet, nem fog levőrösödni, nem fog kiszáradni, ezáltal sokkal könnyebben fog kelni. Tehát ezt megcsinálom mind a két lemeznél. Szobahőmérsékleten, hogy esetleg egy pár fokkal langyosabb helyiségben fogom keleszteni, a kelesztés után jelentkezem. A kelesztésből eltelt kereken egy óra. Egy óra alatt nagyon szépen megkeltek a zsemlék. Szép laza lett mindegyik. Új próbával meg is tudjátok nézni, hogyha picit benyomjátok, és már lassabban rúg vissza, illetve egy nagyon picit még akár benne is marad az ujjunknak a nyoma, akkor nagyon jó, de semmiképp sem szabad megvárni, amíg elterül a tészta. A keresztési idő természetesen időjárástól és hőmérséklettől függően, illetve hát a tészta állagának a függvényébe is lehet akár egy 10 perccel kevesebb, vagy hosszabb idő is, mint amit én most tapasztaltam. Tehát a keresztési időt 50 és 70 perc közé tenném, hogy mindenféleképpen meg fog nálatok is kelni a zsemle. Viszont ez a keresztési idő mindig csak irányadás, ettől lehetnek kisebb eltérések, tehát az első alkalmakkor, illetve nagyobb mértékű időjárásváltozás esetén mindig érdemes az első keresztést figyelemmel követni. Tehát a másik lemezt, azt már 10 percet beraktam a hűtőszekrénybe, hogy amíg ez sül, az is éppen az optimálisan megkelt állapotot elérje, mivel a hűtőben lassul a kelése, de nem áll meg. A sütőmet előmelegítettem 220 Celsius fokra, egy vízzel teli tálcát helyeztem a sütőnek az aljába, hogy gőz keletkezzen a sütőbe, mivel gőzzel telített légtérbe kell sütni. Ez a gőzzel telített légtér segíteni fog a külső héjnak, hogy föllazuljon, és egy olyan fajta térfogatnövekedés menjen végbe a sütés kezdeti szakaszába, amit a héj is tud követni repedezések nélkül. Ennek a gőznek a munkájára még rá fogunk segíteni azzal, hogy átspricceljük a zsemléket egy ilyen virágspriccelővel, vagy hogyha esetleg nincsen virágspriccelő, akkor egy ecsettel is át lehet kenni, lehet egy kis vizet akár a papírra is még spriccelni, ez is plusz gőzképez a sütőbe, és így, amikor le van spriccelve, azonnal mehet be a sütőbe, hogyha ez kisült, akkor cserélem, sütöm a második lemezt, és hogyha végeztem, akkor jelentkezem az eredménnyel. Tehát meg is volnék a sütéssel, a zsemlék szokottan nagyon szépen sikerültek. Elmondanám először is, hogy hogyan sültek. Ahogy előzőleg említettem, 220 Celsius fokra állítottam a sütőt, úgy melegítettem elő, légkeveréssel sütési módba. A sütőnek az aljába behelyeztem a tálca vizet, a gőzképzés céljából már egy 5-10 perccel a sütés megkezdése előtt, majd így helyeztem be a sütőlemezt. Ahogy behelyeztem a sütőlemezt, a hőmérsékletet 1-ből 200 fokra csillapítottam, és így sütöttem kereken 12 percen át. 12 perc után kivettem a vizes tálcát, a gőzképző vizes tálcát, és még tovább sütöttem 7 percig. Természetesen a sütési idő lehet ettől eltérő, de szerintem kb. Olyan 6 és 9 perc között, tehát a plusz sütési időt mondom 6 és 9 perc között biztosan megsül, illetve hát, hogyha össze kéne adjam és pontosan kéne mondjam, akkor 18 és 21 perc a zsömléknek a sütési ideje. Miután kivettem őket a sütőből, áspricceltem mindegyiket vízzel, ettől is még szép fényes felületük lesz, mind ahogy a gőzképzés is, még ezt nem mondtam a gőzképzéssel kapcsolatban, hogy az is fényessé teszi a zsömléknek a felületét. Emellett a cserepes héjnak kialakulásában is szerepet játszik a vízzel való áspriccelés, tehát nézzük is, hogy néznek ki a zsemlék. Tehát, ahogy láthatjátok, valóban nagyon szépen sikerültek, és most egy zsemlét föl is vágnék közülre,
De előtte még megmutatom, hogy nagyon fontos, hogy alul is legyen ilyen szépen átsütve a zsemlétek, tehát ne legyen fehér az alja. Most pedig lássuk, hogy hogy néz ki belülről. Tehát a bézete szerintem házi körülményekhez képest nagyon szép lett. Remélem, hogy ti is meg vagytok elégedve ezzel a képpel, és hogy kipróbáljátok ezt a receptet, nagyon finom. A cserepes héj nagyon szépen kialakult, hogyha a receptből esetleg kihagyjátok a vajat, akkor a héj még cserepesebb lesz, de véleményem szerint a bézet sokkal finomabb, hogyha a vaj szerepel a receptben. Hogyha tetszett ez a videó, akkor kérlek, nyomjatok rá egy lájkot, illetve iratkozzatok fel ide a YouTube csatornámra, hogy a további receptekről is idejébe értesüljetek. Ezt a jobb oldalon lévő kis ikonra kattintva meg tudjátok tenni, hogyha még nem vagytok feliratkozva. Facebookon és Instagramon elérhető vagyok Gábor a Házipék hivatalos néven, illetve hogyha felkeresitek weboldalamat gaborahazipék.hu címen, akkor ott is rengeteg információt kaptok, és a további recepteket is könnyen megtaláljátok. Örülök, hogy velem tartottatok ebbe a videóba, jövő héten találkozunk. Sziasztok! A recept teljes írott formája a videó alatt megnyitható leírásban megtalálható.